Már csak néhány nap van hátra a Sea of Thieves következő szezonjáig. Az előző videóban láthattuk, milyen fő újdonságok érkeznek. Ebben a videóban említettem, hogy Flamehearttal nem fogok foglalkozni, mivel azt korábban már megtettem. Viszont átgondoltam a dolgot, és úgy döntöttem, szentelek egy videót Captain Flameheart történetére. Kezdjünk is bele! Réges-régen, nem sokkal azután, hogy újra felfedezték a tolvajok tengerét, Rathbone, a Pirate Lord legénységének egyik tagja, gonosz terveket szövegetett Ramsay háta mögött. Eladott egy térképet az áruló Stitcher Jimnek, azt a térképet, amely utat mutatott a tolvajok tengerét körülvevő ködön keresztül. Ez nem sokkal azután történt, hogy Ramsay, a Pirate Lord és hajója a Magpie's Wing visszatért egy hónapos Sea of Thieves felfedező útjáról. Stitcher Jim végül másolatokat készített a térképről, és azokat más kalózoknak adta. Egyikük nem volt más, mint akit ma úgy hívunk, hogy Captain Flameheart. Ő tagja volt a Burning Blade nevű hajó legénységének, melynek kapitánya a mindmáig ismeretlen Captain volt. A Burning Blade uralta a tolvajok tengerét, kifosztottak minden hajót, amit láttak a horizonton. Egyik ilyen hajó fosztogatás alkalmával talált rá egy újszülöttre, akit fiává fogadott. Miután Flameheart végeláthatatlan fosztogatással összegyűjtött egy kisebb vagyont, elhagyta a Sea of Thieves-t, hogy felnevelje fogadott fiát. A legjobb életet nyújtotta számára minden földi jóval, törekedett rá, hogy a legjobb oktatásban részesüljön, hogy tudós válhassék belőle. Arról is gondoskodott, hogy a fiú megtanuljon úszni, harcolni, navigálni és hajózni. Fiának mesélt történetei később arra ösztönözték őt, hogy ő maga is kalózzá váljon, és eljusson a tolvajok tengerére. Néhány évvel azután Flameheart eldöntötte, hogy itt az ideje visszatérni a tolvajok tengerére, ezúttal viszont a Burning Blade kapitányaként. Ehhez viszont meg kellett válni annak kapitányától, zendülést szított, és a fellázadt legénység megvált Captain-től, kitéve őt egy elhagyott szigetre. Flameheart és újonnan szerzett legénysége hatalmas ünneplésbe kezdett, és megittak minden iható grogot, amit találtak. Ez alól nem volt kivétel a hajón talált titokzatos láda és annak tartalma sem, így fel is hajtották az abban talált kehely tartalmát. Az ital viszont nem szokványos grog volt, hanem elátkozott féle, mely csontvázzá változtatta őket, így lett belőlük gonosz Ashen Lord. Redruth, Flameheart alkimistája és fegyverkovácsa, aki felelős volt elátkozott ágyúkkal ellátni a hajókat, Old Horatio, Flameheart hajóvácsa és flotta toborzója, Warden Chi, Flameheart börtönőre és hóhéra, aki mindaddig életben tartotta és kínoszta a rabokat, amíg Flameheart úgy kívánta, valamint Captain Grimm, Flameheart kincses kamráinak és a Csontváz erőd szigetek építésze. Újonnan megszerzett legénységével és hatalmával Flameheart uralta a tolvajok tengerét, elsüllyesztett hajók sorát maga mögött hagyván, szembeszállt a kereskedő társaságokkal, mivel szerintem nem volt joguk kisajátítani a tolvajok tengerét. Flameheart akarata szerint az sokkal inkább azoké kellene legyen, akik elég erősek ahhoz, hogy megszerezzék, amit akarnak, bárhogy is tegyék azt. Saját magának akart megszerezni mindent, megkoronázva magát a tolvajok tengere királyává. A Burning Blade kapitányaként az elátkozott ágygolyóknak és saját maga, valamint hűszolgái az Ashen Lordok erejének köszönhetően majdnem térdre kényszerítette a tolvajok tengerét, teljes uralma alá vonva azt. Hatalmával sok éven keresztül csatatérré változtatta a tengert. Ez ellen maga a Pirate Lord sem tudott mit tenni. Flameheart armadája a tenger fenekére küldte az ő hajóját, a Magpie's Winget is. A tolvajok tengere sorsan meg volt pecsételve, akkor legalábbis úgy tűnt. Flameheart tudomást szerzett egy ősi fegyverről, amivel még nagyobb hatalomra tehet szert, és annak felkutatására elküldte armadájának egyik hajóját, a Prideful-t, hogy szerezze meg azt, mielőtt a Morningstar legénysége tehette volna. A Morningstar a Pirate Lord szolgálatában álló hajó volt, az ő céljuk pedig természetesen Flameheart elpusztítása volt ezen ősi fegyver használatával. A Prideful legénysége követte a Morningstart Kraken's Fall szigetig, itt azonban nem került sor harcra, ugyanis Eli Slate, a Morningstar kapitánya, párbajra szólította fel Flameheartot, miközben a Morningstar legénységének többi tagja elmenekülhetett. Slate tudta, hogy nem győzheti le erővel Flameheartot, így megpróbálva túljárni annak eszén, becsalogatta őt egy ősi kincses kamrába, aminek ajtaja lezárult, csapdába ejtve mindkettőjüket. Slate kígyómarással végzett magával, így Flameheartnak nem maradt más kiútja, mint hogy saját maga törjén kiutat magának. Tette mindezt sikerrel. Flameheart tombolt, rendkívül haragos lett, amiért megpróbáltak túljárni a szén, és visszatért a tengerre, hogy tovább folytassa a harcot a Pirate Lord serege ellen.
Időközben a Morningstar legénységébe fogadta Duke-ot, aki korábban Flameheart seregéhez tartozott, és aki nem sokkal később jelentős szerepet kap a történetben. Amíg Flameheart haragjának csillapítása okán csak a csatázással volt elfoglalva, a Morningstarnak sikerült felkutatni a fegyvert, amivel sikerülhet elpusztítaniuk a gonoszt. Nem csoda, hogy sok évnyi keresés után nyomát sem találták a fegyvernek, ugyanis mindaddig rossz helyen keresték azt. Megtalálásához el kellett jutniuk az elátkozottak tengerére. A fegyver, mellyel képesek lehetnek szembeszállni Flameheart és gonosz serege ellen, pedig nem más volt, mint egy hajó, az ősi Ophelia. Ez a hajó rendkívüli mágikus erővel bírt, és ellene teljesen hatástalanok voltak a Burning Blade elátkozott ágygolyói. Véget nem érőnek tűnő csata vette kezdetét. A küzdelem elképesztő volt, amelyet minden más hajó csak a távolból szemlélhetett, ugyanis ellenük esélyük sem lehetett. Amikor már úgy tűnt, a Burning Blade hatalmas erőfeszítések után legyőzhető lesz, a gonosz hajó egy utolsó nagy rohammal áttörte az Ophelia védelmét, tengerfenekére küldve a hajót, legénységével együtt, és vele együtt elpusztított minden reményt a gonosz legyőzésére. Duke túlélte a támadást, és megadta magát, csónakba pakolván 2 kincses ládát, amivel megpróbált Flameheart kedvében járni, és újra a Burning Blade legénységéhez tartozni, tette mindezt sikerrel. Flameheart kabinjában tartott egy mágikus ládát, segítségével parancsokat küldhetett követőinek, és ez egyfajta portálként is működött, amivel az elrabolt aranyat küldték neki hűszolgái. Tették mindezt a Flameheart által megalkotott meg annyi Box of Wonder Secrets segítségével, melyek össze voltak kötve a kabinjában található mágikus ládával. Duke tudta ezt, és bizony szó nem volt megadásról, mint sem egy utolsó kísérletről a gonosz elpusztítására. A Pirate Lord fia, DeMarco, telepakolta a Duke birtokában lévő Box of Wonder Secrets-et robbanóanyaggal, ami a Burning Blade-en található ládába teleportálódott, így Duke-nak nem volt más dolga, mint hogy kivegye azt onnan, és egy gyertya segítségével tüzes pokolba repítse a gonosz hajót és legénységét Flamehearttal együtt. A gonosz tehát legyőzésre került, és a tolvajok tengere megmenekült, egy időre legalábbis. Itt tartunk egy kis szünetet a történetben. Az ezt követő események a játékban megtalálható 2 tótérben történtek lesznek, és tartalmaznak spoilereket. Ha esetleg még nem játszottad volna végig ezeket a történeteket, én ajánlom, hogy előbb tedd meg ezt, és ha esetleg maradtak volna kérdőjelek az eseményekkel kapcsolatban, a következő videóban megtalálod rájuk a választ. Várlak vissza! Osszátok meg véleményetek kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Ha napra kész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videót töltök fel. Találkozunk a tengeren, kalózok!